A mai videó nem lesz, sem lesz spoileres, viszont muszáj beszélnünk a játékipar egy friss fejleményéről, ami a létező legrosszabbkor jött a Sonynak, és könnyen megeshet, hogy a szintén egy olyan prominens tagjának a jövőjét dönti dugába, mint a Naughty Dog. De miről is van szó? Pár napja kiszivárgott a The Last of Us 2 vége. Gondolhatnánk, hogy valami rossz életű tönkre akarta tenni mások élményét. Túlzás nélkül mondhatjuk, hogy milliókét, hiszen az első részből több mint 17 millió darabot adtak el, szóval egy ilyen lépés minden rajongónak fáj. Már ha megnézzük a kiszivárgott spoilereket, amik között volt videó, screenshotok, de egy tőzsgyökeres rajongó miért tenne ilyet, ugye? Aztán kiderült, hogy a szivárgás nem csak fantázia szülte firkálmány, hanem több durva twistet is ellőnek a The Last of Us 2-ből, és kifejezetten érdekes volt a közönség reakciója, ugyanis ahelyett, hogy kiátkozták volna a szivároktatót, elkezdtek többen hálát adni neki, és elárasztották a netet a dühös reakcióvideók, elemzések és felháborodások. Azt eddig is lehetett tudni, hogy Ellie szexuális orientációja merre fog haladni a második részben, és őszintén szólva, aki ezen meglepődött, az biztos nem játszott az első rész kiegészítőjén. Amit én ugyan annyira nem szerettem, de a folytatás bizonyos részleteit elnézve érthető, miért kellett. Csak hogy a játék itt nem fog megállni, és sokkal intenzívebben el fog merülni ebben a témában, amit képtelenség bármi mással is magyarázni, mint a mostani politikai légkör, és úgynevezett progresszív gondolkodásmód erőszakos, számomra például kifejezetten visszatetsző erőltetésével. Sokat elárul, hogy a botrány kipattanása óta YouTube szerte bejelentik a videósok, hogy visszamondják a The Last of Us 2 előrendeléséket, sőt melegen ajánlják ugyanezt a nézőiknek, mert amit most tudunk a játékról, az alapján elég komoly zakónak tűnik, amire a Naughty Dog készül. És mondom, én az utolsó pillanatig úgy voltam vele, hogy nem akarok felülni ennek az egésznek, lehet, hogy az egész csak merő, rosszindulatú tréfa, vagy valaki szándékosan le akarja járatni a The Last of Us 2-t, és rajta keresztül a fejlesztőket, de az az igazság, hogy ami azóta kiderült, és ahogyan a csapat reagált a helyzetre, az nem csak nem megnyugtató, de határozottan ellenszenves. Viszont kiderült, hogy a szivároktatás 100%-osan valós, nincs szó átverésről, a The Last of Us 2 tényleg megindult egy olyan úton, ami után tényleg megfontolandó lehet az előrendelések visszamondása. Kurva sokszor elmondtam, elmondom ismét, két dolgot nem csinálunk mi, játékosok. Nem rendelünk elő játékot, mert egyetlen cég vagy vállalat sem érdemes a feltétlen bizalmunkra, hogy láthatatlanul kifizessünk egy játékot, és nem veszünk meg a megjelenés napján játékot, mert a roadmappek, a mikrotranszakciók és a többi szarság korában az a minimum, hogy megvárjuk az első visszajelzéseket. Nem csak magunkat kíméljük meg egy csalódástól, de a kiadó felé is azt a visszajelzést küldjük, hogy ha kell a pénzem, akkor a minimum, hogy azt a játékot kapom, amit várok. Nem a politikai állásfoglalásod érdekel, nem azt akarom, hogy újra feltaláld azt a játékot, amit már megszerettem, folytasd a történetet azokkal, akiket megszerettem, abban a világban, amit megszerettem, hogy jobban megismerjem a játék történetét, és több időt tölthessek ezekkel a figurákkal. Mint kiderült, a The Last of Us 2-t a felétől egy teljesen új karakterrel fogjuk játszani, aki se nem Ellie, se nem Joel. Szenzációs, nem? Tehát minden The Last of Us rajongó erre vágyik, nem? Megveszel egy folytatást, nem is egy folytatást, hanem talán minden idők egyik legjobb játékának a folytatását, tisztán azért, hogy ezekkel a karakterekkel játszhassál, és persze mit csinálnak? Valaki teljesen mást adnak neked főszereplőnek, sőt, nem állnak meg itt, hanem azokat, akik miatt megveszed a játékot, áthelyezik az ellenség sorai közé. És az a röhelyes, hogy ezek az információk már jó előre elkezdtek szivárogni. Troy Baker korábban úgy nyilatkozott, hogy Joelnek a sorozat rossz fiújaként kéne tekintenie magára, ami persze egyfelől értelmezhető úgy is, hogy referál az első rész végére, ahol Joel hazudott Ellie-nek, de a mostani fejlemények tükrében, illetve a Baker nyilatkozata múlt augusztusban látott napvilágot, valószínűbb, hogy ez az állítása Joel más részében betöltött szerepének szól. Ennél fogva erősíti azt az állítást, hogy a The Last of Us 2 főszereplője nem Joel lesz. Értem én, hogy a konkurencia fogalma az nem létezik egy olyan cég számára, mint a Naughty Dog, de könyörgöm, nem jutott el hozzájuk a híre, hogy a Halo 5 Guardians majdnem szétszették azért, mert a játék időzömében még csak nem is Master Chief-fel vagyunk. És a Halo legalább annyira fontos brand az Xboxnak, mint a The Last of Us a PlayStationnek. Persze, a gépezet azóta mozgásba lendült, és gyakorlatilag kivétel nélkül támad a stúdió minden videót, ahol bizonyítékok jelennek meg arról, mekkora tökönszúrásra készül a Naughty Dog, ami egyébként lényegesen túlmutat azon, hogy a játék főszereplője végeredményben nem is Ellie vagy Joel lesz, hanem valaki teljesen más.
De egy olyan karakterre gondoljatok, aki még véletlenül sem szeretnél lenni. Még kanyarban sincs hozzá a szándék sem. Viszont hogy hogyan jutottunk el idáig? Ehhez képbe kell kerülnünk pár dologgal a Naughty Dog házatáján történtekből, ami egyidejűleg afféle magyarázatként lett közzétéve a The Last of Us 2 fordulataival egyetemben. Először is képbe kell kerülnünk egy személlyel, akit úgy hívnak Anita Sarkeesian. Ha léteznek SJW, vagyis Social Justice Warriorok, akkor ő a főállású Social Justice Warrior. Futtat egy Feminist Frequency című podcast sorozatot, ami, mint a címe is mutatja, egy elég jól körülhatárolt nézőpontot képvisel. Egyébként érdemes belehallgatni például a John Wick 3 kibeszélőjükbe, ami kimeríti az 50 percnyi sületlenség fogalmát. Sokat elárul, ha megnézitek a like-dislike arányokat, vagy a kikapcsolt kommenterési lehetőséget. Viszont meglepő módon nagyon aktív a támogató közönsége. A Patreon felületén több mint havi $2500 dobnak össze neki, hogy terjessze a többnyire destruktív, de legalábbis erősen vitatható nézeteit. Mondhatnánk, hogy oké, egy feminista felület nem reagált túl jól egy olyan filmre, mint a John Wick 3. Lehet, hogy ez okozta a jelenséget, csak hogy már a csatorna bemutatkozó videója is rongyá van diszlájkolva, és ott is ki van kapcsolva a kommentelési lehetőség. De érdemes belehallgatni az egyik legsikeresebb adásába, a Damsel in Distress-be, ahol azt vezeti fel, milyen kirekesztő, hogy a Mario-ban, a Zelda-ban vagy a Sonic-ban a női karakterek háttérbe vannak szorítva. Azért sietve tegyük hozzá, hogy elképzelhető, hogy ez a hatalmas ellenszenv a The Last of Us 2 balhét követően zúdult a csatornára, de ez is mutatja, melyik tömeg súlyát lett volna szerencsés inkább figyelembe venni. És hogy mit keresnek a The Last of Us 2 rajongók Anita Sarkeesian feminista felületén? Nos, érdemes ehhez nagyon picit visszautazni az időben. Nem sokat, csak tavalyig. Az Ars Technica felületén megjelent egy cikk Anita Sarkeesiannel, ahol azt nyilatkozza, hogy a Naughty Dog főnök Neil Druckmann és a számunkra most kevésbé releváns Arkane főnök Harvey Smith saját bevallásuk szerint sokat merítettek a hölgy podcastjeiből. Mármint a Feminist Frequency-ből. És állítólag ennek a hatásnak konkrét folyamánya volt az előző Last of Us-hoz érkező Left Behind DLC. Ezek után a Sausage-ról felhívta a figyelmet, hogy a The Last of Us 2 női karaktereit megfosztják feminin vonásaiktól. Kisebb mell, szélesebb váll, hogy a transzközönségnek tudjanak kedvezni. Ehhez pedig ott a képen Abby, aki látványosan kevésbé tűnik nőiesnek, mint mondjuk Ellie. Ezek alapján pedig bátran kijelenthetjük, hogy Anita Sarkeesian befolyása a nyugati videójáték fejlesztésre minimum kimutatható, de a jelentős szót is használhatnám. Van néhány felület, ahol kifejezetten azt pedzegetik, hogy a nyugati videójáték fejlesztésben az aktivisták közbenjárásának hála tudatosan alkotnak ronda nőket, mert a szép nők látványa valahogy elfogadhatatlan a feministák számára. És érdekes eredményre jutottak, hogy ez a folyamat már évek óta tart. És míg a keleti, például japán videójáték fejlesztésben a női karakterek lágyvonásúak, de legalábbis szépek, addig az úgynevezett nyugati fejlesztőknél, mintha ez mostanra valamiféle tabunak számítana. Szóval, amikor kiderült, hogy Sarkeesian közvetve bevonásra került a The Last of Us 2 fejlesztésébe, akkor mondhatjuk, hogy onnantól az egész folyamat rossz irányt vett. Véleményem szerint egy videójátékban semmi keresnivalója a gender propagandának, és a jelek szerint nem csak én gondolom ezt így, hanem még nagyon sokan a The Last of Us közösségből. A másik probléma, ami a Naughty Dognál történt, viszont merőben szakmai. Ugye egy ideje már képbe kerültünk a crunch fogalmával. Ez az a folyamat, amikor úgy túlóráztatnak, hogy gyakorlatilag a géped előtt ébredsz, és onnan is dőlsz ki aludni. Sajnos ebben a generációban, de főleg a második felében ez igen elterjedt szokás lett a stúdióknál, legyen szó a CD Projekt Redről, a Rockstarról, NetherRealmről, a BioWareről, vagy esetünkben a Naughty Dogról. Már az is óvaintő volt, hogy az elmúlt években hányan hagyták ott a stúdiót. Csak az Uncharted 4-en dolgozó 20 designer közül 14-en. Jonathan Cooper, aki a The Last of Us 2 animációjáért is felelt, és tavaly hagyta ott a céget, a Twitter felületén osztotta meg, hogy a cég nem volt hajlandó kifizetni az utolsó bérét, amíg alá nem ír egy olyan papírt, hogy nem oszt meg semmit a cégen belüli munkamódszerekről, és csak akkor hátráltak ki, amikor rávilágított, hogy ez illegális. Még elkeserítőbb az a poszt, mely szerint a Naughty Dog lineáris játékai formulákra épülnek, amiből aztán a szart is kitapossák. Bár tehetségesek, a sikerük inkább a Sony mély zsebének köszönhető, és ezért tolhatják a megjelenést ahelyett, hogy ezeket a forrásokat tehetségekre fordítanák. Egy rutinosabb vezetéssel a The Last of Us 2 már egy éve megjelenhetett volna.
írta idén márciusban. Az érdekesség, hogy ezek a hírek közvetlenül nem is érintik azt, ami most történt, viszont már mutatják, hogy valami már jó ideje nem stimmel a kaliforniai vállalat körül. Illetve a Kotaku cikke alapján pedig több munkatárs is csak a bónuszára vár, hogy ott hagyják a vállalatot, amit a játék megjelenését követően 6 hónapon belül szoktak folyósítani. Amúgy ez bevett gyakorlat, hogy a fejlesztőket alul fizetik, és hatalmas bónuszokat ígérnek be, minél nagyobb eladást generál az adott játék. Ez a cikk március 12-én született, szóval itt még szó nem volt a mostani botrányról. Szintén ebben a cikkben beszélnek arról, hogy a fejlesztés során folyamatos átszervezések és újragondolások voltak, előfordult, hogy egy alkalmazott 3 heti munkáját dobták ki, mert úgy döntöttek, más játékmeneti elemre van szükség, ami elég jól mutatja a munkaerő felhasználás pazarló módját. Másfelől némi képet kapunk arról, miért is készül 6 éve a The Last of Us 2. De a cikk szerint ennél konkrétabb oka is van a csúszásnak, ugyanis a Naughty Dognál jelenleg nincs production department. Ezzel nincs gond, ha az alkalmazottak olyan tehetségesek, hogy el tudják menedzselni magukat, ám láthatóan a cégnél ez nincs így, másfelől egy production team nem csak szervezi a munkát, de szavatolja is a minőséget. Így, hogy ilyesmi nem létezik a Naughty Dognál, okkal veti fel a szervezetlenség kérdését. És most jön egy nagyon érdekes rész, amivel a Kotaku cikke zárul, mely szerint néhány fejlesztő kifejezetten azt várja, hogy a The Last of Us 2 megbukjon a piacon, mert ez talán felrázza a vállalatot, és ráébreszti őket, hogy valami nagyon nincsen rendben a házuk táján, míg ha sikeres lesz, akkor a mostani felfogást fogják tovább görgetni, és minden marad a régiben. Na, ezek után következett a Sony bejelentése, hogy határozatlan időre elhalasztják a játék megjelenését, ami érintette azokat az alul fizetett fejlesztőket is, akik csak 6 hónappal a megjelenés után fognak hozzájutni a bónuszukhoz. Ezt volt, aki lakásra költötte volna, volt, aki esküvőre, de lehet, hogy csak egyszerűen tartalékként halmozták volna fel koronavírus idején. Na most ilyen körülmények között belengedni, hogy igazából senki sem tudja, mikor jutsz hozzá a pénzedhez, értelemszerűen frusztráló. Az alkalmazottak elmentek a vezetőséghez, hogy legalább egy részét megkaphassák ennek az összegnek, amit, mint gondolom kitaláljátok, elutasítottak, viszont a Reddit poszt alapján, amivel a szivárogtatást végül is indokolták, a Naughty Dog vezetősége élén a főnökkel, Neil Druckmannel a teljes bónuszát megigényelte, és azonnal meg is kapta. Ez pedig hatalmas botrányt váltott ki a stúdiónál, és úgy látták, csak azzal tudják kikényszeríteni a pénzüket, ha rákényszerítik a stúdiót a játék kiadására, mivel állítólag a tervezett megjelenés év végén lett volna, vagyis jövő májusig várhattak volna a bónuszra. Hogy ez megváltozzon, csak úgy tudták elérni, ha elkezdik szivárogtatni a részleteket. És mit ad Isten? A Sony bejelentette április 27-én, hogy a The Last of Us 2 megjelenik június 19-én. Na most egészen eddig a pontig még tűnhet úgy, hogy a The Last of Us 2 körüli balhé pusztán szerencsétlen események még szerencsétlenebb összjátéka. Lehet, hogy hamisított a videó, amit feltöltöttek, hamisítottak a screenshotok is, a fejlesztő kvázi vallomása merő kitaláció, az ex-alkalmazottak meg erősen túloznak a kijelentéseikkel. És amikor a rajongásunkat engednénk felülkerekedni a történteken, akkor lép színre a Naughty Dog főnöke Neil Druckmann, és a héten kitesz az Instagramjára egy Kurt Cobain idézetet, amit lefordítanék angolul kevésbé tudóknak. Ennél a pontnál lenne egy kérésem a rajongóink felé. Ha bármelyikőtök utálja a melegeket, a más bőrszínűeket, vagy a nőket, akkor tegyetek egy szívességet, hagyjatok minket békén a francba. Ne gyertek a koncertjeinkre, és ne vegyétek a lemezeinket. Ez a poszt két dolgot árult el nekem. Egyfelől alátámasztotta azt az arroganciát, kontroll nélküliséget és kommunikációs fejetlenséget, amit az eddigi visszajelzések körvonalaztak. Másfelől közvetve alátámasztást nyert, hogy az eddig kiszivárogtatott információk bizony mind igazak voltak, és a The Last of Us 2 homlokterében inkább egy politikai üzenet fog szerepelni, mint Ellie és Joel kalandjának tovább görgetése. De itt nem áll meg a történet, ugyanis az a pletyka kezdett el terjedni, hogy az állásával játszik bárki a Naughty Dognál, aki hangot ad a játék történetével kapcsolatos véleményének. Ez nyilván csak pletyka, ilyesmit senki nem fog hivatalból megerősíteni, és persze valahol érthető is, hiszen a cég alkalmazottjaként ne piszkítsanak már oda, ahonnan a fizetést is kapják. Viszont ugyanakkor a vállalat elkezdett módszeresen betámadni YouTube csatornákat és sztrájkolni a videókat, mint a Geeks and Gamers-t, vagy Mirtát, akik egyszerűen csak beszéltek a játék körüli botrányról, de a sor itt nem ér véget. Hogy ezen kívül volt-e bármi jogsértő a videóikban, azt nehéz lenne megmondani, de állításaik szerint nem. De ez mindenképpen felveti a kérdését annak, hogy a copyright rendszert a vélemények eltiprására használni jogszerű vagy sem.
Szerintem nem. És nagyon kíváncsi leszek ennek a videónak a sorsára, bár talán ennél a pontnál egy kicsit visszafogja majd magát a csapat, de ki tudja, napokon belül kiderül. És itt eljutunk arra a pontra, amiért ez a videó megszületett. Nem tervezek rendelni a jövőben semmi ilyesmi, de szerintem a Naughty Dog és a The Last of Us 2 körüli helyzet nagyon jól rávilágít egy általános problémára a játékiparban. Arra, hogy mi alapján bízunk meg egy vállalatban. Hogy táplálunk-e megelőlegezett bizalmat bármi iránt, akár egy olyan borítékolhatóan jó játék irányába is, mint a The Last of Us 2. Véleményem szerint nem. És nem véletlenül hangoztatom, hogy nem rendelünk elő semmit, és nem veszünk a megjelenés napján semmit. Nem tudni, hogy kinek van igaza ebben a vitában, de abban egészen biztos vagyok, hogy nem a Naughty Dog áll a jó oldalon. Van egy fantasztikus videójátékod és egy lojális rajongó táborod, és el akarsz adni nekik valami politikai maszlakban ázó bullshitet, és amikor ez kiderül, és az embereknek nem tetszik, mert az emberek többsége ezeket az LMBTQ marhaságokat egyébként leszarja, és nem kíváncsi rá, ami nem egyenértékű azzal, hogy valaki homofób, egyszerűen csak nem akarja, hogy erre épüljön a kedvenc videójátéka, amiért fizetni készül, akkor elhallgattatod őket. Ez pontosan a gendermozgalom retorikája, a szólásszabadság számonkérése és mellette az ellenvélemények demonizálása és ennek átültetése a játékiparba nagyon rossz üzenet kifelé és határozottan ártani fog a játék piaci sikerének. És igen, ez a botrány rosszkor jött. Rosszkor jött, mert elvonja a figyelmet a PlayStation 5-ről, rosszkor jött, mert kanyarban a játék megjelenése, és valószínűleg tömegével mondják le az emberek az előrendeléseket, és rosszkor jött, mert a Sony úgy vág neki a következő generációnak, hogy a korona ékszerének számító Naughty Dog renoméja hirtelen jó szomszédi viszonyba került a Bethesdával, mindössze egyetlen hét leforgása alatt. Ez hihetetlen veszteség és őrületes tragédia. Próbálnék optimista lenni, de nem nagyon tudok, és bár őrülten vártam a The Last of Us 2-t, egyszerűen nem tudom, mire számítsak. Nagyon félek tőle, hogy a játék után egyszerűen egy életre el fog menni a kedvem a Naughty Dog játékaitól, nem azért, amit ebben a videóban elmondtam, hanem mindazért, amit spoiler lévén nem mondtam el. Ha bármi pozitív kisülhet ebből az egészből, az az, hogy a játékfejlesztő stúdiók elkezdenek rendet rakni a saját házuk táján, megbecsülni az alkalmazottaikat, de legfőképpen nemet mondani a magukat progresszívnek beállító, de valójában a romboláson kívül sok minden máshoz nem értő elemekre. Kizárják játékaikból a politikát és az izmusokat, és tanulságok, gondolatok és érzelmek átadására fognak fókuszálni inkább, mint tudatosan félremagyarázott politikai doktrinák súlykolására. Köszönöm a figyelmet, Zoli voltam, sziasztok!